Sziasztok, Anzsi vagyok, üdvözöllek titeket a konyhámban. A mai videóban egy nagyon izgalmas káposztás pogácsa receptet fogok nektek megmutatni, ami egy kicsi időigényes, de higgyétek el, nekem megéri. Tartsatok velem, és mutatom is a hozzávalókat. Tehát a káposztás pogácsa hozzávalói: 60 deka liszt, egy evőkanál só, egy tojás, 2 deciliter tejföl, 25 deka vaj vagy margarin, egy csomag szárított élesztő, vagy olyan 3 deka élesztő frissben, egy kis kanál cukor és 60 deka liszt. A töltelékhez 40 deka káposzta, 3 evőkanál olaj, egy fél hagyma, egy evőkanál cukor, egy kis kanál só, egy kis kanál bors, egy kis kanál kömény és egy deciliter langyos tej. Ja, ez ide kell. A tejet azt a liszthez párosítjuk. Jó. És a tésztával kezdünk, mert ennek ugye kelnie kell, és amíg ez kell, addig majd el tudjuk készíteni a tölteléket, úgyhogy a töltelék hozzávalóit most félretesszük. Először is a tejbe beleteszem a cukrot és az élesztőt, ezt elkavarom és hagyom, hogy felfusson. Amíg az élesztő fut, addig a gyúrótálba belöntöm a lisztet és a vajat, és ezt szépen összemorzsolom. Én most megint a konyhai gépemet fogom használni, mert sokkal gyorsabbá teszi a konyhai munkát, mintha kézzel csinálnám. Úgyhogy ezt most így összemorzsolom. Ha ilyen szép morzsássá összeállt, hogy ezt nyugodtan lehet kézzel is csinálni, akkor hozzáadom a sót és a tojást, és tovább morzsásítom, ugye ezt lehet kézzel vagy géppel, most így spatulával összekeverem. Ugye a lényeg az, hogy a sót jól el kell benne keverni, hogy ne közvetlenül érintkezzen az élesztővel. Belöntöm az élesztőt, ami nagyon szépen felfutott. És a tejfölnek a felét teszem bele először, és majd meglátjuk, hogy mennyi kell még bele. Ugye ezzel mindig óvatosan kell bánni, mert liszt és tojás nagyságtól függ, hogy mennyi folyadékot fog felvenni ez a tészta. Mivel ez még csak ilyen félig meddig állt össze, az alján még ott van a jó sok lisztes por, belerakom az összes tejfölt, így, és tovább gyúrom. Megvan a tésztánk, ez egy nagyon-nagyon lágy tészta lett. Ezt most fogjuk, beletesszük forrpakba, és 1-2 órára betesszük a hűtőbe. Akár be is zacskózhatjátok. Akkor most jöhet a káposzta. Vagy nagyon apróra vágjuk, vagy én egy aprítógépbe fogom tenni, és úgy fogom összeaprítani picire. Tehát ha kész van, egyből belöntöm abba az edénybe, amiben pirítani fogom. Ebbe először belöntöm az olajat, és aztán jöhet rá a káposzta. Nagyon szeretem a káposzta illatát. Már meg is ettem egy pár levelet így nyersen. Szerintem nagyon finom így is. Jöhet a következő adag. A második adaggal egyébként beleteszem a hagymát is, és így együtt fogom összedarálni. Erre ráöntöm a cukrot, így, kicsit karamellizálódjon együtt, és felteszem a gázra. Nyugodtan lehet magas lángon pirítani. Legjobb, ha előbb megvárjuk, még a cukor kicsit elolvad. Na, ha a cukor kicsit megolvadt, akkor
ugye ebben már benne van a hagyma, rántjuk a maradék fűszereket, a borsot, a sót és a köményt, és nagyjából 20 percig fogjuk ezt így együtt pirítani. Közepes lányra leveszem a gázt, és akkor 20 percig lesz itt a tűzön. Igen, ez már másik edény, mert fel kellett szaladnom a kicsihez. És ha kikaparjátok anélkül, hogy lekaparnátok az égett részt az edényből, akkor nem is fog érződni rajta, hogy kicsit megkapta. Szóval, amikor már majdnem kész, akkor kóstoljátok meg, hogy jó-e nektek, elég sós-e, elég borsos-e, elég köményes-e. Ha nem, akkor adjatok még hozzá, és akkor még 3-4 percig pirítsátok, vagy pároljátok tovább. Ha pedig jó, akkor készen is vagyunk, és ugye a tésztára kell várni, ennek pedig nem árt, hogyha kihűl. Én még rakok bele egy pici sót és köményt is. A borsosságát nem változtatok, hogy a kicsi is meg tudja enni. Így már nagyon finom. Elzárom és hagyom kihűlni. Na, nekem 1,5 óráig volt a hűtőben a tészta. Úgyhogy most szépen kiterítem, kiveszem a zacskóból. Így. És körülbelül újnyi vastagságra nyújtjuk. Egy nagy téglalapot nyújtunk belőle. Ez azért fontos, mert majd hajtogatnunk kell a pogácsát. És mivel nagyon lágy a tészta, így használjunk elegendő mennyiségű lisztet. Ha ez megvan, akkor káposztát én egy helyre gyűjtöttem, és a felét elkenem a tésztán. Ha ezzel meg vagyunk, akkor mint a leveles tésztát, vagy mint ahogy a tepertős pogácsát csináltuk, 1/3 behajtjuk, ráhajtjuk a másikat, aztán pedig alulról és felülről. És ez most fél órára mehet a hűtőbe pihenni, takarjuk le egy forpakkal vagy alufóliával. Ha letelt a fél óra, pont most telt le, akkor ismételten kinyújtjuk, körülbelül újnyi vastagságú, és rákenjük a maradék káposztát. Na, meg vagyunk a második kinyújtással is. Pontosan ugyanolyan vékonyra ezt már nem lehet kinyújtani, mert ugye van benne egy adag káposzta, most jöhet a másik adag. Ezt is elkenjük, és ugyanúgy hajtogatjuk, mint az előbb. Ha ez megvan, ismét berakjuk fél órára a hűtőbe. Oké, meg vagyunk a második hajtogatással, letelt ismét a fél óra, úgyhogy előkészítettünk, mutasd meg, egy pogácsa szaggatót, és most kinyújtjuk a tésztát, a sütőt bekapcsoltuk 220 fokra, és előkészítettünk egy tepsit. És most levegőt veszek. Szóval most körülbelül olyan 1,5 centi vastagra nyújtjuk a tésztát. Ha nem vagytok biztosak benne, hogy mennyi 1,5 centi, fogok egy vonalzót, lemérem, hogy mennyi 1,5 centi, az körülbelül akkora, mint a körmöm, úgyhogy ha ilyen köröm nagyságú, akkor megvan a 1,5 centi. Tehát mellé rakom az ujjam, és meg is van a 1,5 centi. Tehát igazából ezt a pogácsát nem kell túl vékonyra nyújtani, alapvetően a pogácsa tésztát nem nyújtjuk vékonyra. És most jön az, hogy szépen bevagdossuk a tetejét. Fogunk egy nagyon éles kést, és akkor egyenletes
csíkokat húzunk. És most jöhet az én kis csillagom kedvenc része, a szaggatás. Az a lényeg, mivel ez egy hajtogatott tészta, minél szorosabban egymás mellett kell kiszaggatni, mert ha összegyúrjuk, utána az már nem lesz ugyanolyan. Úgyhogy igazából az sem baj, hogyha kicsit egyik a másikba vágódik, mert ahogy szoktuk, kézzel megigazítjuk, és nem is fog látszódni. Na tessék! És csak így belenyomjuk, ahogy kiveszem. Látjátok, milyen szép magas? Várjál, mindjárt segítek. És hol is mutassam, itt mutatom. Így kézzel kicsit megformázzuk. Mindegyik pogácsa között hagyjunk legalább egy ujnyi távolságot. Egy ilyen ujnyit. Tehát van itt egy pici lyuk, de nem baj, mert ha így megigazítjuk, akkor már is szép kerek lesz, úgyhogy mehet is a tepsibe. Azt majd összegyúrjuk a végén, jó? Na, az lesz a feladatod, hogy összegyúrd. Tessék! Tetejét megkenjük felvert tojással, nekem ez tegnapról maradt ki, egy kis leveles tésztát sütöttem, úgyhogy most ezzel fogjuk megkenni. Úgyhogy egy tojáson kívül még kell még egy tojás, amivel lekenjük a pogácsákat. Oké, következő. Hogyha pedig megvan a lekenés, akkor ugye a 220 fokos sütőben 15-20 perc alatt megsütjük a pogácsákat. El is készült a káposztás pogácsa, ez tegnap este sült, ma pedig most már 3 óra van, és zacskóban tartottam, és még mindig nagyon puha, és amit el tudok róla mondani, hogy még mindig nagyon-nagyon finom káposztás íze van, majdnem el is fogyott már az összes, a kicsinek pedig a maradék tésztával pereceket szaggattunk, mert ő nem annyira rajong a káposztáért, de így simán megette, úgyhogy ajánlom nektek is a figyelmetekbe, hogyha a gyerek nem szereti annyira a káposztát, akkor a maradék tésztából olyan dolgokat szaggassatok ki, amit a gyerek is megeszik és szeret, és akkor tuti siker lesz. Remélem tetszett a videóm, ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel és írjátok meg nekem kommentben, hogy milyen íze lett a ti pogácsátoknak. Köszönöm, hogy velem tartottatok, jó étvágyat, sziasztok!